Minél több szeretet és jóság sugárzik belőled, annál több áramlik rád vissza. A természet nem kívánja tőlünk ösztöneink korlátozását, engedi azok kielégítését, de más módon korlátoz bennünket, és pedig igen hatékonyan. Megöl minket, hidegen, kegyetlenül, részvét nélkül, lehetőleg éppen akkor, amikor boldogok vagyunk. A civilizáció akkor kezdődött, amikor egy dühös ember kövek helyett szavakkal kezdett dobálózni. Még mindig nem sikerült válaszolnom a nagy kérdésre, melyre előttem sem válaszolt még senki. Mit akar a nő? A lelki egészségnek 2 kritériuma van, képesség a munkára és képesség a szeretetre. A kutyák szeretik a barátaikat, és megharapják az ellenségeiket. Nem úgy, mint az emberek, akik képtelenek a tiszta szeretetre, és mindig együtt van bennük a szeretet és a gyűlölet. Nyilvánvaló, hogy könnyebb és kellemesebb hátat fordítani egy adott gondolatmenetnek, mint ragaszkodni hozzá, könnyebb összekeverni dolgokat, mint megkülönböztetni őket, és különösen könnyű oly módon érvelni, hogy közben nem köt minket a logika. A szerelem eléréséhez szükséges egyfajta uralási vágy. És ha valaki nem tudja irányítani az alanyt, vagy fenyegetve érzi magát, akkor negatívan reagál. A felnövő ember felhagy a játszással, látszólag lemond arról az örömtöbbletről, ami a játékból származik. De aki ismeri az ember lelki életét, az tudja, hogy talán semmi sem fogható ahhoz a nehézséghez, amit az örömről való lemondás jelent. 100%-os igazság ugyanúgy nem létezik, mint 100%-os alkohol. Az intellektus hangja halk hang, de nem nyugszik addig, míg meghallgatást nem talál. Végső soron, számtalan visszautasítás után, sikert arat. Ez egyike ama néhány dolognak, amiben az ember az emberiség jövőjét illetően optimista lehet. Ha az emberek kritizálnak, meg tudom védeni magam, de a dicséretekkel szemben tehetetlen vagyok. Őszintének lenni önmagunkkal, ez a legnagyobb erőfeszítés, amire egy emberi lény képes lehet. Ha vallási kérdésekről van szó, az emberek elképzelhetetlen mértékben nem őszinték és mindenféle intellektuális neveletlenséget követnek el. Filozófusok addig tágítják a szavak értelmét, amíg az eredeti értelemből már alig marad valami, egy bizonyos absztrakciót, amelyet maguknak alkottak, Istennek neveznek és ezáltal Isten hívőkké válnak és az egész világ előtt dicsekedhetnek azzal, hogy egy magasabb rendű, tiszta istenfogalomhoz jutottak el. Jól lehet, ez az Isten már csak egy elmosódott árnyék, amelynek semmi köze sincsen a vallásos tanok hatalmas egyéniségéhez. A felszínre nem hozott érzelmek soha nem múlnak el. Élve vannak eltemetve az emberben, és végül nagyon csúf módon törnek elő. Aki külsőleg egyre tökéletesebb, annak egyre több démon uralja a belső értékeit. Azt lehetne mondani, hogy egy nagy emberi közösség megalkotása akkor lehet a legsikeresebb, ha az egyén boldogságát nem kell figyelembe venni. A változtatáshoz szükséges energiát a lazítás szolgáltatja. Minden akaratlagos mozgásban benne van a gondolat, amely elindítja az izomzat megfelelő összehúzódását. Ezért nem elképzelhetetlen az sem, hogy a gondolat akadályozhatja is a mozgást. Hogyha a lónak lassanként az egész zabját elvesszük, nem kívánhatjuk, hogy még dolgozzon is. Sigmund Freud 1856-tól 1939-ig élt, osztrák pszichiáter és pszichoanalitikus, a modern pszichológia meghatározó alakja volt. Elméletét a tudattalan és az emberi viselkedés mélyebb motivációinak feltárására építette, jelentőségét a pszichoanalitikus elmélet kidolgozásában és a pszichoanalízis terápiás módszerének kifejlesztésében találjuk. Freud hatással volt az egész kultúrára és a pszichológiai gondolkodásra, felfedezései által a pszichológiai tudományok egyik legismertebb alakjává vált. Bár vitatottak voltak nézetei és néhány elméletét idővel megtámadták, öröksége továbbra is mély hatást gyakorol az emberi viselkedés, az elmék és az önismeret megértésére. Köszönöm, hogy megnézted a videót. Amennyiben tetszett, kérlek nyomj a like gombra és oszd meg ismerőseiddel.
Ha még nem iratkoztál fel a csatornára, a videó alatti linken megteheted. A szuperköszönet gombbal pedig támogathatod a csatornát. Köszönöm!